Sziasztok! Elsősorban azokhoz szólok, akik digitális terepasztal készítésbe szeretnének fogni, vagy egy már meglévő analóg terepasztalt szeretnének digitalizálni. Kezdésnek 3 dologra van szükségünk, hogy egy terepasztal digitálissá váljon. Az első az egy központ, ami vezérli a vonatokat. A második egy vezérlő egység, amiről irányítani tudjuk azokat. A harmadik minden vonatban egy aprócska dekóder, általában 8 tűs, de többféle kivitelben is léteznek. Nézzük, hogy kell összerakni. A központba be kell dugni a távkábelt, hogy áramot kapjon. A másik a pályából kivezetett 2 vezeték, értelemszerűen az egyik a jobb oldali sínszál, a másik a bal oldali sínszál. A harmadik az pedig a csatlakozó kábel a vezérlőegységhez. Miután összeraktuk a vezérlést, fel kell programoznunk a mozdonyt. Ez például, hogyha egy startszettet veszünk, akkor a benne található mozdony alapból fel van programozva, nincs rá gondunk. A már felprogramozott mozdonyt nagyon könnyű vezérelni, egyszerűen csak fogjuk kezünkbe a vezérlőt, és tekerjük valamelyik irányba a kapcsolót, és már is menni fog a vonat. Tudni kell róla, hogy nem úgy működik, mint egy trafó, szóval hogyha sok gázt adunk rá, nem fog egyből meglódulni, hanem idő kell neki, hogy felgyorsuljon. Lehet világítást is kapcsolni, ez folyamatosan ég, ha bekapcsoljuk, és magától váltja a menetirányt is. Tudni kell, hogyha digitális a pálya, nincs szükség tovább szakaszolásokra. Úgy működik a rendszer, hogy a központ utasítást ad a vonat dekóderének, és az tudja, hogy el kell, hogy induljon. Egy távirányítóról több vonat is vezérelhető, igazából csak azt a korlátot, hogy mennyi helyünk van játszani. A vonatok ettől még összeütközhetnek, szóval ő azt nem tudja, hogy van-e előtte másik, vagy sem. A lényeg, hogy nincs szükség szakaszolásra, tehát innentől fogva rengeteg vezetéktől megszabadulhatunk. És akkor innentől kezd el érdekessé válni a dolog. El lehet felejteni a trafókat, a szakaszolásokat, a rengeteg vezetéket, kapcsolót. Innentől fogva van egy kezelőkonzolunk, amivel utasítást adunk a mozdonynak, hogy induljon el, és ő ezt végrehajtja. Teljesen mindegy, melyik irányba akarunk menni. Ugyanarra is mehetünk, és az ellenkező irányba is mehetünk azonos pályán, mindenféle szakaszolás nélkül. Így működik egy alapjaiban digitalizált pálya. Igazából, ha valaki analógról szeretne átállni, az jár a legjobban, ha vesz magának egy digitális startszettet, amiben egy mozdony, egy központ és egy vezérlőegység megtalálható. Bőven megéri, ezt könnyű ki is számolni. Ha valaki analóg terepasztalból szeretne digitálisat csinálni, akkor igazából nincs másra szüksége, mint megszüntetni az összes szakaszolást a terepasztalán, venni egy digitális startszettet, általában ez ér meg a legjobban, és megcsinálni ezeket a lépéseket, mint ahogy a videóban mutattam.